Ott ugye Zánka. Ugye gondolom a nézőim közül egy párra jártatok is ott, és ugyanúgy voltak brutálisan goofy emlékeitek, pont mint nekem. A mai videóban ezeket próbálom bemutatni egyik kedves barátom illusztrátori segítségével. A videóban nem fognak nevek szerepelni, semmelyik részvevő jogait ne sértsen meg. Ja, volt nekünk egy 6 személyes szobánk, ahol meg tudtunk pihenni és este csicsikálni. Valamiért ugye volt a szobában szék is, aztán nem volt, de szék volt. Nagyon logikus. És ugye én egy olyan szobába kerültem valamiért, ahol 2 ősellenség volt, vagyis végig bífeltek egymással. Amikor eljött az idő, hogy csicsikáljunk, az egyiknek olyan okos ötlete volt, hogy a másikat letámadja egy székkel. Én félálmomból arra ébredtem fel, hogy jön le az emeletes ágyról, és megfog egy széket. Mint valami temus ninja úgy lopakodott oda a másikhoz, én meg mint a nagy hősként pofán dobtam egy párnával, ő meg elesett. Mikor mentünk Zánkára, akkor metrón is kellett utazni, és ahhoz, hogy lejussunk, ahhoz el kell mozgó lépcsőzzek. És hát az ottani mozgó lépcső egy az, hogy gyors, meg az, hogy nagyon meredek. És ezt én ignorálva letettem a bőröndöm meg húzott le. Én meg elengedtem, mert hát megijedtem, és hát szépen mondva csúzázott egyet a bőröndöm. A harmadik az nem is egy sztori, hanem egy tapasztalat. Az ottani kaja olyan érdekes, hogy az már mérgező. Jó, mondjuk volt ott jó kaja is, de nagyrészt érdekes. Kezdjük a legrosszabbal, a hamburgerrel. Alapvetően egy finom kaja, csak hogy abban a hamburgerben csak egy darab hús volt, meg talán egy sajt. És hát az alja az olyan kemény volt, hogy elejtettem a hamburgert, és koppant. Szó szerint koppant. A második a spagetti volt. És az olyan volt, hogy volt rajta valami piros szósz, ami ugye alapból rajta van, avval nincs bajom. De ez a szósz olyan keserű volt, hogy nem lehetett megenni. A süti, ami utána volt, az pedig kókuszgolyó volt. Olyan zsíros volt, mintha disznót ettem volna magában. A harmadik pedig a műzli. Az elején nagyon finom volt, de aztán olyan utóíze volt, hogy abban minden is volt. Keserű, savanyú, édes, sós, hányás ízű, meg minden. Szerintem abban a műzlibe lehet, még patkányvéreg is volt. Ki tudja. Mikor hajókáztunk a Balatonon, élveztük a szellőt és a gyönyörű tájat, amikor megéheztem, és megettem egy chipset. Az előttem lévő gyerek pedig ennek példájára előhúzott egy ételest. És találjátok ki, mi volt benne. Egy kenyér, és egy pár kolbász. Konkrétan a csávó elkezdett kolbászt tenni kenyérrel a hajón, miközben mindenki mást chipset, meg szendvicset evett. Ehhez a sztorihoz kell egy kis előtörténet, hogy jobban lehessen érteni. Ugye egyik osztálytársammal jóval Zánka előtt azt találtuk ki, hogy egy női féltelt rám rak viccből. Én pedig elkezdtem hülyéskedni, hogy én Mária vagyok. Úristen, de cringe voltam annó! És ezt egy csomó ideig mondogattuk, mert viccesnek találtuk. És Zánkán a Balatonon megéheztünk, így elmentünk enni, ahol találkoztunk egy emberrel. Nagyon furcsán viselkedett és vicces volt. Nem volt beteg, csak éppen valószínűleg vagy porcokról sütit evett, vagy túl sok kubut ivott. És egyik osztálytársam erre bemutatott neki az ekkora már eléggé elfelejtett Mária névem. Az úr elhitte, azt hitte, meleg vagyok, vagy csaj. És elkezdett viccelődni, hogy milyen jól nézek ki, és majd van már pasim. És addig szórakoztunk, hogy Mária vagyok, ameddig a csávó nem realizálta, hogy nem is csaj vagyok, és így le kéne állni ezzel a viccelődéssel, és így is tette. Többi sztorira nem emlékszem, mert a agyam helyén egy krumpli van, de ha tetszett ez a fajta videó, és szeretnétek még több ilyet látni, akkor ezt kommentbe vagy like formájában jelezzétek. Remélem mindenkinek szép napja volt, én Breventer voltam, sziasztok!